Csőtörés miatt előbb részleges, majd teljes forgalomkorlátozás fogadta a közlekedőket Salgótarjánban kedden reggel a Pécskő út elején. Fülöp László, az Érd ZRT salgótarjáni szolgáltatási üzemének vezetője a televíziónak elmondta, hogy a csőtörés hétfőn az esti órákban történt. A meghibásodás konkrét helyének felderítésekor pedig a Pécskő út a több helyen jelentősen meg kellett bontaniuk. Másnap délelőtt már teljes forgalomkorlátozásra volt szükség a forgalmas csomóponton. Néhány órán át a Pécskő út ezen szakaszára sem a Rákóczi útról, sem a Meredek útról nem lehetett behajtani, és le kellett zárni a március 15-e út elejét is. A csőtörés helyét még a délelőtti órákban megtalálták és elhárították a problémát. Részleges forgalomkorlátozásra azonban továbbra is számíthatnak a közlekedők ezen a héten, mert a munkagödröket még nem temetik vissza. Az önkormányzat és az Érd ZRT ugyanis arról egyeztetett, hogy a következő napokban ezen a megnyitott területen teljesen kicserélik az elhasználódott vezetékszakaszt. A vízmű képviselője azt ígérte, hogy igyekeznek minél hamarabb elvégezni a munkát, de a vezetékcsere miatt előfordulhat, hogy a következő hét elejére nyúlik át a feladat befejezése. A csőtörés miatt egyébként vízhiány nincs, a lakosság ellátása egy másik vezetékről megoldódott.